yeah. Na szavaztok, mi van rajongók? MC-ski papa, újra visszatértem. Sokan azt hittétek, hogy lejár a lemez, de még mindig itt vagyok. Az előző években sok mindent megéltem. Az előző években sok mindent megéltem. Tudjátok, hogy mi volt ott, tudod, a Vácisára. Voltak dolgok, jó volt egy éjszakára, de aztán mentek tovább az időszakok, és én mindig megújulok. A rajongók velem vannak, egyenes az utat, haver, stíl. Nem érdekel, hogy mit csinálnak trollok, meg ilyenek, mert én egy magasabb szintet képviselek. Vágod, mi van testvére, ha visszatérek? Megbeszélés kérdése minden, hogy mit csinálsz testvér ebben az életben.